Szeretnék a vérvételek számát növelni Beleden. Dr. Benedek Zoltán főigazgató elmondta, a kapacitás bővítésen dolgoznak a kapuvári kórház szakemberei. Felvettem a laborral a kapcsolatot, tehát amit tudni kell, hogy itt napi szinten közel 100-120 személynek a vérének a feldolgozása történik, ami nem ennyi palackot jelent, hanem egy személynek azért ez többszörös palack, tehát akár közel 5-600 vérvételi metódusnak a feldolgozása történik. A labornak van egy személyi kapacitása, ami mivel kell egy bizonyos fajta szakértelem, egy laborasszisztensi szakértelem, a személyzetnek a pótlása megnövelése nem igazán lehetséges, amiben tudunk segíteni, segítettünk is a labornak a vérvétel, akik személyesen bejönnek a vérvételhez, a rendőrintézeti kolléganők, ugye, akik otthon vannak, mert ápolói képzettségük van, asszisztensi képzettség van a vérvételben, ők be tudnak segíteni a vérvételbe, és a labornak egy ilyen kialakítása történt, hogy a minden, tehát körzetekből ez a 40-40 különböző napokon tudják fogadni. Nehéz növelni, de mindenféleképpen gondolkodunk rajta a laborvezető kolléganővel együtt, hogy lehetne növelni. Tehát annak ellenére, hogy a finanszírozás azért nem az igaz, és eléggé veszteséges a labor működése. Tehát ahol van 40, ott 41-42 belepérés, akkor megyünk 42-ben, akkor 45-46, tehát ezért kell egy bizonyos fajta határt megszabni, de dolgozunk a labornak, értem a vezető kolléganőt, hogy mindenféleképpen foglalkozzon ezzel, és mérjük fel, hogy van-e olyan terület, ahol ez nem érik el, heti 40 vérvételről van szó, mert napi 40 azért az nagyon kemény lenne, mindenhonnan annyi jönne be körzetenként, tehát heti 40, ami úgy átlagosan beszokott jönni. Nézzük azt, hogy hol, ahol kisebb ez a fajta kapacitás, és akkor vagy időlegesen előzetes kiértesítés után átengedni más körzeteknek ezt a bejövetel. Sajnos meg kellett szabnunk egy ilyen határt, mert annak, hogy amire mindig büszkék vagyunk, hogy a labor azért délutánra már eredményt tud produkálni, ami nem akármilyen eredmény a mai működésben és a mai kapacitás lekötésekben, meg kihasználtságban. Köszönöm. Én is köszönöm.